reggelt mindenkinek! A mai egy kicsit ilyen utazós vlog lesz, ugyanis megyünk le Csesztekre, mert ott van egy nagyon gyönyörű vár, és azt most mi megnézzük. Dávid barátom fog elkísérni ezen az úton, úgyhogy induljuk is! Na, hello Veszprém! Na, hát akkor üljünk, vagy mindig most írja, hogy van hely? Jó, üljünk, de szerintem nincsenek olyan sok, hogy ránk szélek egyébként. Pár kilométer a vasútvonal és a város között, vagy falu, vagy nem tudom mi ez. Úgyhogy most már lehet, hogy kirándulunk el egy keveset. Na, megérkeztünk, és abban sem tévedtünk, hogy az erdő közepén raktak le minket. Úgyhogy most sétálunk. Várjál, akkor megnézzük, a sárga utat kell követni. Lehet, itt van ilyen. Hát most átvágunk az erdőn, követjük a sárga jelzést, és akkor, ha minden igaz, akkor kiukadunk a várhoz. Veszem. Interneten azt írták, hogy olyan jó turista utak vannak, hogy még biciklivel is lehet rajta menni. Aha. Visszanézve láttuk, hogy vadászterület. Kamerával megfigyelt terület, kivéve MÁV. Szóval vonattal be lehet jönni ide. Van olyat, hogy bolt. David, gyere, aztán keressünk valahogy, megkérdezünk valami nénit, hogy... Megkérdezzük, hogy kaphatunk egy kis ebédet. Vendégül látnának-e minket? Csókolom. A bácsit kérdezik meg, hogy merre van. Várjál, mert azt mondta, hogy a kocsma után a kóppal szembe. A kóp nem jó, vagy mi? Hát nem tudom. Jó. Lehet, hogy fizettek neki. Ja. Minden turista tőle kérdezi meg. Na, most végeztünk a kajálással, úgyhogy megyünk fel a várhoz. Én ilyen tósnit ettem, fokhagymával meg tejföllel, úgyhogy most nem smárolnék senkivel. Dávid meg palacsintát evett, meghívott egy sört. Milyen volt? És smárolnék mindenkivel. És Dávid smárol mindenkivel. Ja. Jó volt. Úgyhogy, ja, jó kis hely volt igazából, fincsi volt a kaja. Kapuadót kell fizetni? Jó, nagyon kedves, köszönjük! Várvédelmi módszereket láthatunk itt például. A kürtös gyerek két kutyával védte a várat. A másodiknál láthatunk itt ilyen kígyós pajzsot. És ha ez még nem lenne elég, még köcsögökkel is dobálták a támadókat. Meg minden, meg itt rájuk omlasztották a várfalat. Mondod, hogy arra mennek mennem bármi a vártság? Hát nem tudom, azt mondta, hogy ha látunk egy apátságot, akkor az az. De jó kis védőbástya lehetett, hogyha ott betörtek a kapun, akkor ez volt az első ostrompont. Ja, azért ott azokból a romokból látszik, hogy azért még jobban kiterjedt ez a várfal.
Wonder how I'm alive when I'm not even breathing. How much further is it aching so exquisite? I hope we can stop in time. Egyébként nekem baromira tetszik ez a vár. Eszmentő jól van megépítve, és nagyon sok megmarad belőle. És hú, alapból is kiskorom óta imádom a várakat, meg az ilyen stratégiai dolgokat, meg játékokat, meg minden. Úgyhogy ez nekem extra nagy élmény. A vár történelméről egy pár szót. Azt pontosan nem lehet tudni, hogy mikor épült a vár, mert arról nincsenek pontos feljegyzések. 13. század végén a Csák család fennhatósága alá tartozott ez a vár, majd aztán később pedig Károly Róbert vette uralma alá. Pont nem vettem fel, hogy Dávid mászott le, és már tök lent voltam, nem volt belőle semmi baj, de rálépett az égre, és kiszakadt a falból. Na, hát befejeztük a vár nézegetést, de hát be kell valljam, nagyon tetszett, és az egyik leglenyűgözőbb vár, ahol valaha jártam. Neked hogy tetszett? Nekem is tetszett, jó volt. Megérte? Kilátás, igen, meg minden. Ja, a kilátás is nagyon fantasztikus volt, úgyhogy most irány haza Budapestre. Jó napot! Köszönjük szépen, viszont! Na, most vettünk jégkrémet, meg szép képeslapot, amit most nem fogok kivenni, mert tele van a kezem, de majd a vonaton vagy valahol megmutatom. Az előbb benéztem egy kertbe, és rám nézett egy bácsi, rám mosolygott, de nem volt foga. Most sehol nem találjuk a boltot, és már nagyon mennünk kéne vissza, mert most láttam, hogy van ilyen kút, úgyhogy most kiszipákoljuk belőle a vizet, ha tudjuk. Na, kezdjük is. De ha most jön a helyi serif és ránk szól, akkor... Na, jó kis falusi kútvizet, David. De hallott, ha holnap fosni fogunk, akkor tudni fogjuk, hogy ki a ludas. Na várj, megkóstolom. Hát nem tudom, igazából vízízű. Na, most úgy néz ki, hogy elérjük a buszt. Mi? Elérjük. Alakul már a szökési tervünk? Na, elértük a buszt. Kis hiát meghaltunk a futásba, de sikerült. Úgyhogy most irányunk Veszprém. És mi a rossz városba szálltunk, de? Nem, csak a GPS jön messze. Ja, jó. David, neked hogy tetszik Veszprém? Eddig? Eddig szar. Így maga a város szerintem nem egy nagy szám. Olyan panelek vannak itt is. Ja, olyan sablonváros, tehát nincsen vele semmi baj, meg jó csajok vannak amúgy, de semmi extra. Na hát visszaérkeztem ide a délibe, Dávid már leszállt Kelenföldön, úgyhogy tőle ott köszöntem el. Hát az igazat megvalva, nagyon jó kis napunk volt, és remélem, hogy erről egy nagyon jó videót tudtam nektek csinálni, és tetszett nektek ez a videó. Ha így van, akkor nyomjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel, csak gondoljátok. A következő videóban pedig találkozunk. Én Dadi voltam. Sziasztok!